Jaj, te babinéne, ha voltál-e az este a kaszinóba? Jaj, te Tibi, te! Tibi, csak a csiszkóba jutottam. Na mindegy, na. Láttam, hogy az este kapott a helikopterpostától egy játékot. Egy ajándékot. Igaz-e? Magam meg, te Tibi, te! Ha kaptam én egy szíves rádiót. Babi néne, Babi te, hát én is kaptam egy fehér-fekete tévét, amiben színes filmek mennek. Az én szíves rádiónak filmok technikája van, te Tibi, te Tibi. Ah, Hozzá 3